Hát mennénk akkor tovább, egy újabb előadót jelentettek be, egy nagyon kedves és jó barátom, Kis Zoltán Zero, aki a számok mágiájával vezet el benneteket, aztán remélem visszataláltok. Fogadjátok szeretettel. Köszönöm szépen a lehetőséget. Azt hiszem, ha mikrofon nélkül beszélek, azt is lehet hallani, ugye? Lehet hallani, amit így mondok? Na, akkor bekapcsoljuk akkor a mikrofont, és akkor ezzel folytatjuk. Tibor, köszönöm a bemutatást, és köszönöm a lehetőséget is, hogy tényleg már sok éve itt az Országos Asztrológiai Találkozón én, mint numerológus, egyetlen numerológus meghívott előadóként beszélhetek nektek a saját tudományomról, amely ugye, mint tudjuk, a numerológia, az asztrológia társtudománya, ugye a születési dátumunk és a névbetűjének a számértékét elemezzük. Minden szám egy bolygót jelent, ugyanazokat a bolygókat, analógiákat, sorsunkat, személyiségünket és különböző életszakaszainkat, mint amit a horoszkópban is értelmezünk. Tibor pedig nagyon aranyos, tényleg annak idején még 2003-ban mondta, hogy nincs itt numerológus, itt a Sóterban, mondta, hogy próbáljam ki. Eljöttem, tartottam egy eladást, és attól kezdve tanítok a Sóterban numerológiát. Aztán a sorskerék történetéhez is kapcsolódom, mert sok éven át elemeztem, elemzéseket végeztem asztrológus hegyek számára természetesen, tehát lelettem azért tesztelve, hogy így mondjam. És aztán 2011-től mondta Tibor, hogy hát ha van kedvem, akkor vállalnék eladást is, mondom, hát persze boldog örömmel, mint hogy a mai napig is örülök, hogy itt lehetek. Az elmúlt években délelőttönként szokott lenni az eladásom, és az a tapasztalatom, hogy a numerológia délelőtt egy nagyon jól lemészhető tudomány. Most pedig én kértem a Tibort, hogy tegyük délutánra a dolgot, mert van ez a Carthago nevű zenekar, amelyek 37 év a tagja vagyok, és tegnap Győr mellett játszottunk, egy nagy koncertünk volt, de ilyenkor hajnalba érek haza, és kértem a Tibort, hogy tegyük már délutánra, mert ha engem láthatok volna délután, hogy néztem ki, akkor az nem lett volna jó. Maradjunk ennyibe. Most egy őrület, de azért normális állapotban érzem magam. És hát, hogy mennyire működnek az életünk ciklusai, ugye, természetesen kapcsolódva a nap, mindig a nap témájához, ugye, hogy ezek a bolygók, amelyek az égen járnak, főleg a sorsjelölő bolygók, hogy ezek valóban milyen sorseseményeket mutatnak számunkra, és jó, ha tudjuk, hogy életünk melyik szakaszában vagyunk, jó, ha tudjuk, hogy a horoszkópunkat nézve ezek a bolygók milyen életterületet világítanak be, számtalan tapasztalatom van. Sőt, feleségem Simonyi Éva asztrológussal együtt, mi köztünk egy hónap szünet van, és mi együtt élünk meg sorseseményeket. Például, hát nem most születtünk meg, kicsit korábban, és mi már megértük a második Szaturnusz visszatérésünket is. Az első Szaturnusz visszatérés a feleségemnek egy halálközeli élményt hozott, amik meg egy gyerekvesztés konkrétan. Nekem pedig nagy sikert hozott, hiszen 1983-ban, szeptemberében volt, a Carthagóval életünk legnagyobb sikerét értük el. Filakban, Ausztriában egy ilyen nyugat-európai nemzetközi fesztivált nyertünk meg a Requiem című dalunkkal, a nagy zenekarral játszottunk, angolul énekeltünk, és nem is hittük el, hogy mi gyertünk. És attól kezdve a Carthagónak egy hatalmas sikertörténete indult el kint. Aztán elmúlt az idő, és elkövetkezett a második Szaturnusz visszatérésünk, amikor az Évének szintén meg kellett élni a gyerekvesztést, és a fiunk úgy döntött, ez már több mint 4 évvel ezelőtt, hogy kiköltözik Amerikába, Los Angelesbe, és ott oldja meg a zenei pályafutását. Szerintem jól döntött. De hogy a sors megélet velünk, ez a Szaturnusz, ez nagyon megélet velünk mindent. Kőkeményen, és nekem eddig nagyon nagy sikerem volt, megint csak szokás szerint, mert az én életemben nekem máshol vannak a bolygóim, más házakban vannak a bolygóim, más életterületen, és nekem pedig megint csak nagy sikerem adódott, hiszen külföldön megjelent a Sorsunk a számokban című, ez a magyar könyv. Megjelent ez a könyv német nyelven, Németországban, Ausztriában és Svájcban. Úgyhogy nekem ez is sikert hozott, nem Kis Zoltán Zero néven, mert a Kis az ugye csókot jelent, hanem Zoltán K. Zero, Unser Schicksal in den Zahlen címben jelent meg. De hál' Istennek örülök, hogy ez is létrejött legalább. Aztán például, amikor a Szaturnusz bolygó az aszcendensemen volt, akkor például le tudtam fogyni 5 kilót simán. Most meg szűzaszcendensen van, ugye ott van a hold is, úgyhogy most meg simán felszettem 5 kilót, úgyhogy ez most így működik tényleg. Ez napi tapasztalat, hogy ezek a bolygók valóban az életünk folyásában mennyi mindent mutatnak, és mennyi lehetőséget, vagy éppen mennyi korlátot kell ezekkel megélnünk. Vagy például ugye a számok szimbólumrendszerében ugye 9 számunk van, és 9 személyiségtípus különböztetünk meg. Például majd ezeket el fogom mondani, hogy azért valami konkrét haszna is legyen a mai előadásnak természetesen. A numerológiában is rengetegféle életciklus lehet kiszámítani, de például jut eszembe, hogy milyen fontos az embernek az egészsége. Például 2 évvel ezelőtt nekem 9-es évem volt, ami egy 9 éves periódus utolsó éve, ez lezáró szakasz, zavaros, ha bár nekem a korábbi 9 évem is nem hozott rosszakat, azoktól kellett megválni, azoktól a dolgoktól, amelyek valóban nem szolgálták a fejlődésemet.
De 2 évvel ezelőtt ugye mind már szóltak a barátaim, hogy figyelj ide, hát te elmúltál már 50 éves. Hát már nem voltál még urológusnál? És hát mondom, hogy nem szóltam rá. Azt mondom, hogy menj el, mert mit tudom, tényleg, és láttam a 9-es éven van, és ráadásul a 8-as házam, 8-as házas napon van, és 8-as házas Vénuszon van, és ment rá az a bizonyos Uránusz című bolygó, ugye tudjuk, hogy az Uránusz azért hoz változásokat, különösen egy műtétházban, a 8-as házban, és hát elkezdtük folyamatosan vizsgálgatni az én prostatámat, kívülről, belülről, átvilágítva, szagolgatták, morzsolgatták, mindent csináltak vele. Aztán most eltelt 2 év, az Uránusz most ment le a Vénuszomról, és hál' Istennek föllélegezhetek, mert ugye ezzel a területtel kellett foglalkozni, ez a lényeg. Nincs semmi probléma, jók a leleteim, úgyhogy semmi gond. Úgyhogy szerintem a prostatán megérne egy tapsot is különben, csak hogy mondom most. Én is hálás vagyok a sorsnak. Sőt, jut eszembe, ugye, hát a 8-as házas Vénuszom is, a Vénusz, erről beszélek, ez hozta a prostatával való foglalkozást. Ugyanis a pajzsmirigyemmel is foglalkoztunk ez alatt az idő alatt, mert ugyanaz az analógia, mint tudjuk, ugye a biztonságérzet, meg ezek. És hát a pajzsmirigyemet is vizsgálgatjuk folyamatosan, de egyre jobbak a leleteim, úgyhogy ott sincs semmi probléma, úgyhogy tulajdonképpen a pajzsmirigyemnek is jár egy taps, az igazság, jó? Úgyhogy aranyosak vagytok, ezt nem akartam tényleg kiprovokálni, de tényleg fantasztikus, hogy működik az asztrológia, és tényleg nagyon jó, ha azzal foglalkozunk, azzal az életterülettel, amit a természeterői mutatnak számunkra. Én most pedig elmondom nektek, hogy a számok szimbólumrendszere miben segít minket ez ügyben. De még mielőtt ebbe belekezdenék, azt kérdezem tőletek, kedves barátaim, hogy van-e valaki, ugye mert tavaly is éltem ezzel a lehetőséggel, és felajánlottam, és működött is, hogy ha valakinek van kedve, én nagyon szívesen bemutatom, hogy hogyan működik a numerológia. Ha valaki vállalja azt, hogy kijön ide, elmondja a nevét és a születési dátumát, akkor én nagyon szívesen megcsinálom a numerológiai képletét, egy 10 percet, ha rászánunk, remélem marad annyi idő. Ha valaki vállalja ezt, akkor erre szakítok időt majd, jó? Látom, hogy sok jelentkező van, úgyhogy akkor ezzel élünk majd. Akkor igyekszem, szóljatok, ha túl gyorsan beszélnék azért, mert ilyenkor nagyon közlékeny vagyok, és fölgyorsul a beszédem, és nem szeretném, ha az érthetőség rovására válna, vagy menne, de akkor majd figyelem az órát, és akkor igyekszem tényleg egy ilyen kerek eszenciáját adni a személyes éveknek, amik a legfontosabbak. A numerológiában a születési dátumaink mutatják az úgynevezett sors lehetőségeinket. Ha összeadjuk a születési dátumunkat egyenként, kapunk egy kétjegyű számot, azt pedig összeadással egy számjegyre egyszerűsítjük, megkapjuk a sors feladat számunkat, 9 számunk van, 9 személyiségi típus különböztetünk meg. A születési dátumunk számai pedig életünk különböző életciklusait teszik lehetővé kiszámolni számunkra. A születési hónap mutatja a gyerekkori életszakaszunkat, a születés napja, talán az a legfontosabb szám, az a felnőttkori életciklusunkat mutatja, és azt is mutatja, hogy mi az a foglalkozás, életterület, munkaterület, amiben mi tehetségesek vagyunk. Az öregkori szám pedig a születési év dátuma, ha ezeket is összeadással egy számjegyre egyszerűsítve értelmezzük. És a számok különböző összefüggéseiből, számításokból rengetegféle életciklus számítást tudunk meghatározni. Ezek közül van mondjuk az életnek 4 fő ciklusa például, vannak a személyes évek, de ki tudunk számolni szűkebb intervallumokat is, van 9 számunk, ugye 9 hónapos periódusokat is ki tudunk számolni, 9 napot is ki tudunk számolni. Ki tudunk számolni például olyat, hogy munkahelyek keresésre alkalmas napok száma. Ki tudjuk számolni a 3 hónapos ciklusainkat egy éven belül, vagy a 4 hónapos ciklusaink is vannak. Ki tudunk számítani olyat, hogy az akciónapja, amikor konkrétan egy napra célzunk meg valamit, hogy akkor milyen tevékenységet szeretnénk végezni, mit egy üzleti tárgyalásra megyünk, vagy orvoshoz például. Ezekre is van sok-sok lehetőség. Felrajzoltam ide a születési dátumomból a 4.25-ből, ugye, hogyan kell kiszámolni, ezt elmondom nektek, aki még esetleg nem tudná ezt. A 4.25-én születtem, tehát most nem régen ért véget egy személyes évem. Összeadjuk ehhez a személyes évek kiszámításához 2 dolog kell, a születés hónap és a születésnap száma. Ebben az esetben ez 4 meg 25, ha 4 meg 7, az 11-es számot kapunk, és összeadással egyszerűsítjük a számokat egy számjegyre, 1 meg 1 az 2. És ehhez kell hozzáadni mindig az adott évnek a rezgését, és csak itt egyetlen egy fontos kikötés van, hogy mindig azt az évet kell nézni, amikor a legutolsó születésnapunk volt. Nekem ugye most volt 2016. április 25-én, tehát a 2016 számértékeit, ha összeadjuk, akkor 9-es kapunk, 2 meg 9, 11, és ugye összeadással 1 meg 1, 2-es számra egyszerűsítjük, tehát nekem most 2016. április 25-től a 2-es számú személyes évembe léptem. Az 1-es pedig tavaly tartott egy évig, és azt mondom, hogy soha rosszabb 1-es évem ne legyen, mert amennyi minden történt velem, amit hozott az élet, tényleg azt mondanám, hogy ilyen még nem volt, de én erre már készültem sokkal korábban. Tibor is az előbbi előadásban, ha említette, elkaptam egy mondatát, hogy minden, ami történik velünk, annak mindig
meg tudhatjuk is egyébként mindig, meg mindennek megvan a maga előkészülete. Ugye a Plutó például a robbanás hozza az életünkben, az Uránusz a megvilágosodás, mikor hirtelen váratlanul megvilágosodik valamit, már évek óta törtük a fejünket például, és ugye velem is én is készültem az 1-es évemre, mert tudtam azt, hogy ez egy nagy lehetőség, és hát csak hálás vagyok a sorsnak, hogy a numerológia tudományának a birtokában lehetek, és hát az asztrológiát is ismerem, hiszen feleségemmel már 1983 óta, amikor volt ez a sorsesemény, azóta foglalkozunk azzal, hogy hogyan működik ez az egész élet. És ez a két tudomány, amely tapasztalati tudomány, nagyon nagy ajándék számunkra is, hogyha ezt jól használjuk, ha csak a saját sorsunk irányítására, akkor már ebből már jobban tudunk kijönni, és ez szerintem ez nagy dolog. Úgyhogy, kedves barátaim, elmondanám gyorsan a 9 féle személyes évet. Ugye ez mindenki számára világos, hogy ez a számítás nem is olyan bonyolult, sőt, nagyon egyszerű a numerológiai számítás. Elmondanám azt, hogy minek van itt az ideje, jó? És elkezdeném az 1-es számú személyes évvel. Az 1-es év pedig azt jelenti, hogy az egy olyan jó év, ami 9 évenként van. De csak akkor működik jól az 1-es számú személyes évünk, hogyha lezárjuk előtte a 9-esben, azoktól a dolgoktól megválunk, amire tényleg nincsen szükségünk, és azoktól a személyektől is megválunk, akik már mutatják is, hogy ők nem a mi embereink. Már nem az a barát igazából, ki is derülnek dolgok. Úgyhogy nyugodt lelkiismerettel meg kell válni azoktól a személyektől is. És akkor az 1-es évet, ha tiszta lappal kezdjük, akkor rengeteg párkapcsolati kihívásban lesz részünk. Akinek nincs párkapcsolata, az 1-es év hosszú távú párkapcsolat lehetőséget mutatja. A karrierben sok lehetőséget kap az ember, tehát vigyázni is kell, hogy ne kapkodjunk, nagyon alaposan válasszuk ki azt a jó lehetőséget számunkra, amit hoz az élet, mert van választási lehetőséget. Lehet kockáztatni. Ha nem változik a munkahely, akkor a munkahelyen belül kapsz mindenképpen egy másik pozíciót és egy jobb pozíciót is például. Hosszú külföldi utazás lehetséges, itt van a lakásfelújításnak, a házfelújításnak az ideje, vagy pedig a költözés konkrétan. Tehát új életet kezdhetünk itt, ez a lényeg, és ha valaki ezt tiszta lappal teszi, mert előtte rendezte a dolgait, akkor ebből hosszú távon működő dolgok alakulhatnak ki, sőt, ha az 1-esében, ami jól indul, az 9 éven át működik, valamint ha az 1-esében jól indítunk dolgokat, az a 3-asban még sikeresebb lesz. Például jut eszembe, itt van az a könyv, itt van az a Sorsunk a számokban című könyv. Nagyon sok évet vártam rá, majdnem 8 évet vártam arra, hogy megírjam ezt a könyvet, mert az én tanárom Barta Éva Debrecenben, akit nagyon szeretek és tisztelek, valahogy nem jött össze neki, mert sok mindennel foglalkozik, és vártam rengeteg évet, és azt mondtam, ha eljön az 1-es év, akkor elkezdem írni azt a könyvet, és a 3-as évben jelent ez meg. Ez a könyv pedig ugye mikor volt nekem 3-as évem? 2008-ban. És hát nem panaszkodom egyébként, mert most 2016-ot írunk, és ez már a 8. kiadás, itt amit a kezemben tartok, és idén szeptemberben, valószínűleg októberben jön a következő, a 9. is, mert ugyanolyan szépen működik, mint eddig. Úgyhogy tehát nem mindegy, hogy mikor mit indítunk, ezért fontos az 1-es év, hogy olyan dolgokat indítsunk, amire valóban itt a lehetőségünk, hogy komolyan a sorsunkat, az életünket egy más szinten élhetjük akár. Nagyon sok jó lehetőséget az 1-es év nem lehet kihagyni, mondom, lehet kockáztatni is, nem szabad kisítőnek lenni. Most a 2-es év következik, amiben most én is beléptem, ami azt jelenti, hogy az 1-es év eredményei ilyenkor jöhetnek, de ez az év már nem arról szól, hogy az van, amit én akarok, hanem az, hogy együttműködőnek kell lenni. Ugye a 2-es szám a hold. Minden szám egy bolygót jelent, mint tudjuk a numerológiában. Az 1-es a napszáma, a 2-es a hold. A hold mit jelent? A segítés, az együttműködés jelenti. Szó szerint a 2-es év erről szól. Itt már nem segít a sors, anyagi rezgése van a páros számoknak egyébként is. Tehát ilyen üzleti dolgok alapozására jó, de a következő év hozza majd az eredményeket. És együtt kell működni, ez ennek a 2-es évnek a tanuló leckéje, és akkor ebben lehet az ember sikeres. Vigyázni kell, mert ilyen irítségekkel, kicsinyességekkel lehet találkozni, nézz a hátad mögé, mert ilyenkor mondom, nem segít a sors, sőt, néha még hátba is támadnak, ha nem vigyázol. Tehát óvatosnak és körültekintőnek kell lenni, nem szabad hibázni, mert a sors ilyenkor hamar jeleznek számunkra, ami nem olyan jó. Sajnos maradjon köztünk, de ez a 2-es év általában férfival kapcsolatos problémákat is hozhat. Nekem, mikor az édesapám 90 éves korában eltávozott ebből a világból, neki szó szerint 2-es éve volt, úgyhogy a 2-es év, mondom, nem egy vidám dolog, hoz a családban is problémákat. Sőt, hát nekem az anyukám még a 94. évében jár, és sajnos mindenféle összefüggés is azt mutatja, hogy az anyukámra nagyon oda kell figyelni. De hát ilyenkor mit kell csinálni? Inkább én megyek hozzá, mint hogy menni kelljen. Tehát jól van, hál' Istennek, semmi baj nincs. Jobban vérképpen, mint az egész csoportnak, aki itt van egyébként. Úgyhogy nem kell félteni. Na, a 2-es év után következik a 3-as számú személyes év, amit mondtam, ha az 1-es év jól indult, akkor remélhetőleg a 3-asban még jobb eredményei jöhetnek ennek. A 3-as szám a Merkur. A Merkur ugye maga a kapcsolat. Az embernek az energiájánk, a kisugárzása felerősödik a sokszorosára. A 3-as év az népszerűséget hoz. Például rengeteg média lehetőséget, lehet, hogy egyszer csak odatolnak egy mikrofont eléd, hogy nyilatkozz a rádióba, a tévébe.
rengeteg baráthoz hoz, segítőket hoz, és ilyenkor a 3-as év arra is való, hogy valóban építsük a kapcsolatainkat, és ebből tudunk profitálni a 3-as évben. Nagyon pozitív a rezgése, viszont nagyon gyors a 3-as év, tehát vigyázni kell, nem szabad szétesni, balesetveszélyes a nagy lelkesedés miatt is, de rengeteg segítőt tudsz találni, biztos, hogy megtalálod a pártfogóidat, tehát ilyenkor legyen az ember nyitott, de az is vagy egyébként. Még azok is, akik olyan zárkózottabb típusok, azok is lehet, hogy csak egyszer kivágódik a parketra, és ő lesz a parkett ördöge, és akkor mindenki csodálkozik, hogy ezt nem is gondoltuk volna. Tehát egy ilyen nagyon lelkes, jó energiák működnek a 3-as évben. Idegrendszerileg mondom egy kicsit megterhelő, mert annyi eseményt hoz az élet, de pozitív. Tehát lehet eljegyzés, esküvő, házasság, gyerek is születhet, mindenféle jó dolog is megtörténhet az emberrel. Következik a 4-es számú személyes év, ami azt jelenti, hogy ez nem olyan, mint a 3-as. A 3-as év az egy bulizós év, ott jövés-menés van. Folyamatosan a 4-es évben meg mondjuk a kutya nem nyitja rád az ajtót, de arra kell használni, amire. Egyébként a 4-es szám a numerológiában sajnos mindig nehézséget jelent, lásd 4-es metró, tehát ez tényleg így működik, és a 9 év közül az a tapasztalatom, hogy a 4-es év tud lenni a legnehezebb, sajnos. De ilyenkor megint csak mit kell csinálni? Arra kell használni, amire alkalmas. Alapozni kell, tehát azzal építeni kell. Vállalkozást érdemes alapítani, beindítani. Az a rengeteg munka, amit elvégzel a 4-es évben, abból fogsz te később profitálni. Tehát így is kell nekiindulni a 4-es évnek, hogy vállalni kell a nehézségeket, tudatosan fel kell vállalni korlátokat, és azt a sok munkát el kell végezni, és mondom, nem szabad megkeseredni, mert nem segít a sors. A párkapcsolatban nehéz, a munkában nehéz, a karrierben nehéz, mindenhol. Például köss az autódra kaszkót mindenképpen, mert ellophatják, tehát ilyen csúnya lehetőségek is benne vannak. Nagyon oda kell figyelni mindenre, és egy banánhéjon el lehet csúszni, ha nem figyelsz oda részletekre. De mondom, úgy jól kell megélni a 4-es évet, és hát tudnék sok példát mondani, hogy mit tud a 4-es év. Van egy nagyon kedves barátom, egy korábbi 4-es évében például az történt, hogy 3-szor rabolták ki őket. Van egy vikendházuk, azt 3-szor törték fel. Akkor meghalt az édesapja, kapott egy gerincsérvet, a szakmájában is nagyon komoly nehézségei voltak. És mondom, itt folytak a könnyei előtte, mert annyira fájt neki ez a gerincsérv. 9 évvel később megint a következő 4-es évben ugyanúgy a gerincsérve kiújult, megint elveszett egy nagyon közeli hozzátartozóját. Nem akarok ijeszgetni senkit, de erre jobb, ha felkészülünk lelkileg, hogy most nehézségekkel kell szembenézzünk, de hangsúlyozom, ebből profitálnunk kell, tehát jól kell megélni. Az 5-ös év pedig ugye egy 9 éves periódus közepét jelenti. Ez, hogy mondjam, ez egy ilyen kiszállási lehetőség is akár, mert egy nagyon gyors év az 5-ös számú személyes év, hosszú külföldi utazást hozhat, rengeteg utazást, változást, és ami a lényeg, hogy sok-sok hirtelen változást. Tehát az 5-ös évben nagyon fontos tudni azt, hogy nem szabad hosszú távon tervezni, mert bármit elképzelsz, egyszer csak jön az élet és fölborítja. Tehát mit tudom, lehet, hogy éppen mondjuk valaki beleszerelmesedik valakibe, lehet, hogy 2 hónap eltelik, és már a nevére sem emlékszik, mert már éppen másba szerelmes. Azon kívül nem lehet látni, hogy mi van az események mögött. Tehát, hogy mi az események mozgató rugója. Ezért ilyen bizonytalan az 5-ös számú személyes év. Tehát el kell engedni mindent, viszont az 5-ös év és a 6-os év határán, mindig a születésnap körül, már kiderül, hogy melyek azok a dolgok, amelyek hosszú távon tudnak működni, és pozitív dolgokra lehet egyértelműen számítani, mert az 5-ös év ugye az a Jupiter, a 4-es száma, nem mondtam még, a Föld száma nehézséget jelent, az 5-ös a Jupiter, tehát a szerencsehozó, tehát ahol a sors elvesz, ott vissza is ad, mondom, sok hirtelen váratlan eseményt hoz, de pozitív a vége mindenképpen. Mondom, itt is jönnek a lehetőségek, de nem szabad. Sőt, a munkahelyen nem szabad felmondani, mert lehet, hogy azt hiszed, hogy jobb helyre mész, és közben csalódni fogsz, mert kiderül, hogy nagyon rossz helyet kínált neked a sors. Viszont azt tudom mondani, legfeljebb, ha nagyon rosszul érzed magad, rúgass ki magad, és akkor biztos, hogy viszont jobbat kapsz rövid időn belül. Tehát az 5-ös év lehetőségében ez is benne van. És mondom, az 5-ös, 6-os év a születésnap körül nagyon jó dolgok történnek, tapasztalatunk nagyon sok van. Konkrétan valaképpen a születésnapján kapta meg azt a jobb pozíciót, azt a jobb fizetést, a kinevezést, meg mindent, amire úgy már megvoltak az előkészületei. Következik a 6-os számú személyes év, ez ugye a 6-os a Vénusz, a család, a szeretet, a boldogság száma. És ez mindenképpen a 6-os év a családról szól, és ez egy szerelmes év, ami azt jelenti, hogy az egyén kisugárzása sokszorosára felerősödik, a szexuális kisugárzásod, és tehát a vonzerőd is. Tehát, hogy mondjam, ilyenkor párkapcsolati vizsga van. Tehát, hogy aki párkapcsolatban él, annak nagyon kell vigyáznia, mert most ez a szexuális kisugárzás egy sok kihívást hozhat, és ebből balhék lehetnek, akár ordítozás, döntési helyzetek is, ha nem vigyázol erre.
De ugyanakkor pedig a családban is tényleg valóban születhet gyerek is, lehet eljegyzés, esküvő, tehát pozitív hozadéka van. Mindenképpen anyagi kiadásokkal jár a 6-os év, ugye a Vénusz az mégiscsak pénzbe kerül, meg a harmónia is. Tehát a 6-os évben nagyon jó a lakásfelújítás, házfelújítás, ha valaképpen nem költözik, mert a költözés lehetősége is benne van a 6-os évben. És inkább azt mondom, hogy erre költsük a pénzt, mint hogy van egy negatív aspektusa is, hogy valakiről gondoskodni kell a családban, mert lehet valaki beteg, vagy akár még ennél rosszabb is előfordulhat. Aki például egyedül él, annyira felerősödik ilyenkor az embernek a magányosság érzete, hogy ilyenkor fogadnak örökbe egy kis kutyát, macskát, vagy egy nagyobb állatot, amit föl tudsz vinni magadhoz, mert egyszerűen az emberek nem bírják elviselni ilyenkor, hogy egyedül vannak. Éppen ezért van, hogy az 1-eshez hasonlóan a 6-os számú személyes év párkapcsolatai is hosszú távon működnek, sőt azok a barátságok is, amelyek ebben az időszakban köttetnek. Például a 7-es év következik, az megint csak a Szaturnusz éve. Tehát mit jelent a Szaturnusz? Az, hogy korlátokat kell állítani magunknak, a tudatos áldozathozatalra kell késznek lennünk. Az önelemzésre, az önvizsgálatra kiválóan alkalmas a Szaturnusz éve. Valamint alkotói tevékenységekre, tehát mondjuk könyvírásra, alkotásra, bármire jó. Jó a fogyókúrára is, és mondom, átgondoljuk azt, hogy az életünkben eddig hol tartunk, hiszen ez egy 9 éves periódus 7. événél tartunk már. Tehát, hogy átgondoljuk az életünket, hogy na mi újság van, hogy állunk ezzel. 7-es évben is jöhet már betegség, a Szaturnusz bejelezhet nekünk, hogy ha valami nincsen rendben például. De ugyanakkor hosszú távú terveket kell készíteni a 7-es számú személyes évben, mert ennek van itt az ideje. Tehát mondom, itt is alapozni kell, és az a vállalkozás, amit megalapozol mondjuk, az a 8-as évben, ami a karrieréve lesz, abban megjönnek az eredmények. Jó? Tehát minden évnek megvan a maga sajátosság, hogy mikor kell nehézséget felvállalnunk, mikor kell sokat dolgoznunk, mikor kell célokat kitűzni, mint ebben a 7-es évben, és akkor ennek is hosszú távon meg lesznek az eredményei. Elég gyorsan mondom, úgyhogy haladunk szépen. Következik a 8-as számú személyes év, tehát tényleg az eszenciáját mondom el, ebben a könyvben minden benne van, kérem szépen. Sőt, jut eszembe, itt dedikált könyvet is lehet kapni itt a Sóterban, teljesen véletlenül, ha valaki úgy gondolja, hogy igénye volna rá, úgyhogy nagyon szívesen. A 8-as számú személyes év, tényleg csak a legfontosabbakat mondom, az a karrieréve valóban, az a Mars bolygó a numerológiában. Itt azt kapja az ember, hogy mondjam, ami jár. Tehát a jót és a rosszat egyaránt aránytalanul kapjuk. Ha jól viselkedtél az előző 7 évben, akkor ennek most learadhatod az eredményét, tehát a munkánk gyümölcsét, ha pedig sajnos negatív dolgokat is követtünk el, akkor jöhet az igazságszolgáltatást, tehát felelnünk kell a tetteinkért. A 8-as évben ez is előfordulhat. Nem szabad megint csak kisítőnek lenni, lehet kockáztatni, minél magasabb pozícióban lévő személlyel kell ilyenkor tárgyalni. Jó, tehát felejtsd el a kisítőséget most, mert anyagilag talán a legjobb a 9 évből ez a lehetőség áll előtted. Rengeteg kihívás, harcokat hozhat meg ellenséget is, mert ugye aki sikeres, mert ha te sikeres vagy a 8-as évedben, mert jól csináltad az életed addig, akkor azért sok ellenséged lesz, meg sok veszekedése is lehet számítani akár. Sőt, hogyha a 6-os évben volt párkapcsolati probléma, ugye a 7-es év az egy ilyen csendes időszak, ott elültek a dolgok, a 8-as évben felerősödnek a párkapcsolati problémák, és megint ilyen döntési helyzetek alakulhatnak ki, hogy akkor most hogyan tovább, most mi tulajdonképpen összetartozunk, vagy mi lesz itt. Tehát azt mondom, a 8-as év ez egy nagyon lendületes, gyors időszak, harcokat hozhat, úgyhogy remélem, hogy ha jól csinálod az életed, akkor ennek a pozitív oldalát fogod élvezni, és az előnyeit. A 9-es év pedig az olyan, hogy lezár egy 9 éves periódust. Ez egy nagyon lassú időszak, anyagi rezgése gyakorlatilag nincsen, semmi jóra nem lehet igazából számítani, de mondom, a sors megmutatja, ez egy tisztázó év, a sors is tiszta helyzetet teremt, megmutatja neked, hogy mi az, amire és akire nincs szükséged. Tehát a szó szerint a nagy takarítás éve. A lakásból ki kell dobálni mindent, amire nincs szükséged, ott porosodik évek óta, helyet kell csinálni az újnak, ennek ez a lényege. És mondom, legyünk objektívek a 9-es évben, mert tényleg kiderül arról a barátnődről éppen, hogy sose volt a barátnőd, hogy ezért legyünk objektívek, hogy tudjunk dönteni, legyünk racionálisak, és tudjunk megválni valóban azoktól a dolgoktól, amire nincs szükség. 9-es évben betegség is jöhet például, meg ugye a sors ilyenkor jelez, hogyha valami nincs rendben. Sőt, ilyenkor érdemes elmenni egy általános kontrollra is egyébként, mert nagyon fontos, hogy az egészséged is rendben legyen, mert már felkészítenek téged az 1-es számú személyes évedre, ami valóban az új élet kezdésének a lehetőségét jelenti. A 9-es évben sajnos sokan elválnak, mert ilyenkor már tényleg a párkapcsolati problémák, ha vannak, akkor azok már nagyon a felszínen vannak. Ilyenkor el kell dönteni, hogy a párommal leélem a következő 9 évemet, vagy pedig ha tényleg én azt mondom, hogy ha mondjuk két ember között már semmi nincs, ha már nincs semmi öröm a kapcsolatban, ha már inkább csak a bánat van meg a szomorúság, akkor be kell fejezni. De mi házasságpártiak vagyunk, nyilvánvaló, de azt mondom, akkor be kell fejezni, le kell zárni. Itt az a lényeg, ha el is válsz, megtörténhet az emberrel. És olyan nincs, hogy
vagy nagyon ritka, amikor csak az egyik a hibás, a másik pedig nem. Tehát ilyenkor gondold meg azt, ha el is váltál, mert a sors éppen ilyen helyzetbe hozott, vagy így döntöttetek, hogy mit tudsz ebből tanulni. Mi az a hiba, amit ha nem követsz el legközelebb, akkor már a következő házasságod már jó lehet. Hiszen az a jó, hogy a mi tudományunk az önismeret lehetőségét adja a kezünkbe, az asztrológia is és a numerológia is, és egy fantasztikus dolog, hogy megismerhessük önmagunkat, meg hogy amit az élet üzen nekünk, azt megérthessük, ami történik velünk. Annak idején én harcoltam a saját sorsom ellen, nem is kevés időt egyébként, amivel sok idő és energia megy el, amit kidobott energia. Úgyhogy minél hamarabb foglalkozunk, minél fiatalabban foglalkozunk az élet mélyebb megismerésével, az önismerettel, önmagunk megismerésével, hogy hol a helyünk a világban, milyenek vagyunk, milyen problémáink vannak. Mindenkinek vannak jó tulajdonságai, de azokat terítsük fel, azzal nézzünk szembe, hogy mitől nem működik az életünk valamelyik területe. És ha ezt az esélyt megadjuk, és foglalkozunk a mi tudományainkkal, azt hiszem, hogy mondom az életünket, egyszer csak a sorsunkat, ha nem is 100%-ban, mert ilyen nincs. Mi nem istenek vagyunk, mi emberként születünk ebbe a 3 dimenzióba, de valamilyen szinten a sorsunkat a kezünkben tarthatjuk. És ha tudjuk, hogy mi az az esemény, amivel akár naponta találkozunk, személyekkel, ami lehetőséget kapunk, azok, vagy milyen feladatokat és nehézségekkel kapunk, ezt tudhatjuk és megérthetjük a tudományunk segítségével, hogy hogyan kezelhetjük ezt őket. A megélésünkön és a hozzáállásunkon múlik minden. És ha te megtalálod az igazi belső békédet, akkor ez a sors, ez a világ már téged nem nagyon tud kibillenteni. Kibillent, próbálkozik az élet, nyugodjatok meg, rendszeresen tudnék erről is mesélni, nem keveset, de legalább tudom, hogy mi a feladat, mi a lecke abba, és tudom, hogy mit kell megoldani, és hogyan kell megoldani, és hát igyekszem, hogy az jól sikerüljön. Kedves barátaim, szerintem itt az idő annak, itt az ideje annak, hogy aki szeretne egy ilyen elemzést ezek után, ki az, aki szeretné, hogy egy ilyen elemzést megcsináljon? Na jó, hát sokan vagyunk, úgyhogy ilyenkor úgy szoktam eldönteni a dolgot, és szerintem demokratikus, hogy mi van most, 2016. május 8-a van, hogy akinek a születésnapja a mai dátumhoz a legközelebb esik, az jöhet. Na, tessék, mikor születtél? Júli 12 először, augusztus nem, júli 12 először, július 12 másodszor, na? Április 23. Hát akkor eddig április 23 nyerő először, április 23 másodszor. Ott van egy. Mennyi? Május 13. Hát akkor a május 13 a nyerő. Május 13 először. Hajlandó vagy kijönni? Akkor gyere, indulj el, légy szíves, mert pont elég messze vagy innen. Tehát május 13 másodszor, május 13 harmadszor. Várjál. Na. Itt vagyok, gyere, parancsolj, állj ide részes, hogy mindenki jól lásson téged is. Egy nevet kérek szépen először. Varga Csilla. Micsoda, hogy? Tótné Varga Csilla. Tótné Varga Csilla. És akkor ezt a nevet használod, tehát ez a név, amit használunk, azzal vagyunk azonosak, mint ahogy én Kis Zoltán Zéro. Nincs beírva a Zéro a személyembe, mert azt is mondanák, hogy mit akar ez a bolond emberi. De ez az energia, amit kimondunk, ez a nevünk, mi azzal vagyunk azonosak, és ez az energia működik. Tehát akkor beírjuk azt, hogy Tótné Varga Csilla, ugye? Igen. Gyorsan fölírom a neved. Hál' Istennek 3 neved van, de még így sem olyan hosszú. És mikor születtél, Csilla? 1960. 1960. Május 13. És május 13. Jó, összeadjuk a számokat egyenként 16, az 1960-ból sorsmisszió számodat kiszámoljuk először. 16 meg 5 az 21, meg 4 az 25-ös 7-es. Asztrológiával foglalkozol? Igen. Nem véletlen, hiszen a 25-ös 7-esben benne van. Én 25-én születtem. Azért jó a numerológia, mert minden számot a maga helyén értelmezünk. Ezért könnyen megtanulható. És nagyon jól használható, mert egyszerű a szimbólumrendszer. A név betűjének a számértékét pedig fölírom. Tehát ez 9, 10, 11, 12, meg 5 az 17, meg 6 az mennyi? 23-as az is. 23-as 5-ösre egyszerűsítjük a magánzók értékét. 2 meg 2 meg 8 meg 5. A másolanzókat nézem. Beírom a számértékeket, a Csilla 3, 1 és 3, 3. Na nézzük, ez 2 meg 2 az 4, meg 8, 12, meg 5, 17, meg 4 az 21, ugye? Meg 9 az 30, 37, 40, 41, meg 3 az 44, meg 3 az 47-es. 47-es, ugye 4 meg 2, 11, 1 meg 1 az 2. Ez a másolanzók értéke, ez a külső énnek hívjuk. A 2 összege pedig összeadjuk a betűk számértékét, 47 meg 23 az mennyi? Hát az egy nagyon érdekes 70-es szám lesz. Ugye 7 meg 0, 70-esre egyszerűsítjük. Na és most felrajzolok egy négyzetet, tényleg csak nagyon egyszerűen és eszenciálisan mutatom meg nektek, hogy hogyan állítjuk fel a numeroszkópot.
Rajzolok egy négyzetet, és ebben a négyzetben berajzolom helyérték szerint a születési dátumszámait és a sorsmisszió számszámait, mindegyiket, tehát 1960, 5. hó 13, és 25-ös és 7-es. Ne felejtsük el, hogy aki 13-án születik, az egy nagyon erős, kőkemény négyes. Tudod, mit be is írom, hogy ne zavarjon meg senkit, ne legyen senkinek hiányérzete. És ha ránézünk egy ilyen képletre, csak ez az alapképlet, ha beírjuk ugye, mert a születési dátumunk és a sorsmisszió számunk a személyiségünk alapjait mutatják, alapvető jellemvonásainkat, képességeinket, foglalkozásunkat, feladatunkat. Akinek 7-es a sorsmisszió száma, az szellemi vezetőnek született. Ez a Szaturnusz című bolygó, ez egy magas szellemi szám. Az 1-es, 4-es, 7-es vonal, azt úgy hívjuk, hogy anyagi világ és földhöz kötöttség vonala, de ez ennek a csúcsszáma. A 7-es, 8-as, 9-es vonal pedig maga a spirituális vonal, és ebbe a belépő a 7-es szám. Tehát ez hozza a jó analizáló, oknyomozói képességet, amivel te rendelkezel, igaz? Nyilván biztos. Mióta tanulod az asztrológiát? Hát végül is 6 éve. 6 éve? 6 év, hát az már egy szép idő. Hát nem, de nagyon sok kimaradt. Az már egy szép idő. Sok idő kimaradt közben. Na, tehát a feladatszámod az egyébként, hogy 7-eseknél ugye, ez egy jó szellemi képesség egyébként, tehát és a 7-eseknél viszont az ugyan számok nem csak a képességeinket, hanem a személyiségünket is mutatják. A 7-eseknél nagyon fontos a céltudatosság, ez a Szaturnusz, az összefogottság. Gondoljunk a bakjegyre, milyenek a bakok, hát olyanok, tudják a karriert. Tehát itt nagyon fontos a pozíció, és az illető érzi is azokat a szellemi képességeket, hogy ő szellemi vezetővé tud válni. De valamilyen szinten biztosan, ez egészen így van, működik. Ugyanakkor pedig a 7-eseknek van egy problémája egyébként, mert van rengeteg jó tulajdonságunk, az, hogy a 7-es szám az önmagában érzelmi elfojtásokra utal. Tehát van egy kis érzelmi szégyellősség. Hál' Istennek a bika jegyében születtél, ugye uralkodó bolygója a Vénusz, tehát a bikák eleve. Ugye a Janattánál ugye mindig mondja, hogy a bika a jegyek legjobb bika, hát persze. Meg a vénusziság, meg a harmónia nagyon fontos, de azért mégiscsak a sorsmisszió számban nekem ez, mondom, az alapszemélyiség típusban egy kicsi kis érzelmi problémákat hoz. Az a szerencsét, hogy te 25-ös 7-es vagy, elő van a Hold, és benne van a Jupiter, ami azért lazítja ezt. Aki viszont csak, hogy mondom nektek érdekességképpen, aki 7-én születik, vagy 16-án, azok érzelmileg nagyon zárt személyiségek. Nézzetek körül, vagy magatokban. Én például 25-én születtem, ez a szerencsém, mert az egy nyitott 7-es. Éppen ezért ilyen kicsit lazább vagyok, meg érzelmesebb, hajjaj. A Hold az aszcendensemben van. Az egy elég szerencsétlen dolog a szűzholdban. Nem is mondtam nektek még, de nem mondtam, hogy mikor a Szaturnusz aszcendensemben volt, akkor sikerült lefolyni, most pedig ott van, még a Holdam is ott van, tehát a Jupiter pedig hozza a kiterjedést. Úgyhogy ezzel vigyázni kell. Na, nézzük meg, ha azt mondom, hogy május 13, ha valaki nekem azt mondja, hogy csak ezt a dátumot nézem, azt mondom, hogy nem gyenge, illetve egy kicsit kemény. Mert a 4-es szám, először a kétjegyű számokat így egyszerűsítjük egy számére, az a földszáma az azért megint csak az anyagi világ vonalát erősíti, az azért hoz egy kritikai érzéket. A személyiséged alapjairól beszélek. Látom, hogy a nevedben pont itt van ennek az ellenkezője. És a név mutatja meg a személyiség legbelsőbb késztetéseit. Tehát a sorsmisszió számhoz egyébként az elemzés során a belsőjént úgy hívjuk, a magangzók értékét tesszük. Ez a felső oktávja a sorsmisszió számnak, akkor pedig a Szaturnusz ellentétjét látjuk a Jupitert. Ez pedig a belső erő, a hit, az optimizmus, a lazaság, a rugalmasság. Remélem, hogy ez így működik nálad, igaz? Mikor, hogy? Na, azt mondom, hogy mikor, hogy. Azért, mert billeg itt a dolog. Mikor Szaturnusz-Jupiter együttállás van a horoszkópban, akkor az mit jelent? Vagy szembenállás. Egyszer pessimista az illető, egyszer optimista. Tehát így működik. Te is valahogy így működsz, mert a 7-esek ugye hozzák az összefogottságot, a pessimizmus analógiáját, viszont az 5-ös és a magánzók értéke ott dőlnek el a dolgok, azért azt mondom, hogy sokkal pozitívabb, mert azért mégiscsak ott van az a bizonyos pozitív gondolkodás és az optimizmus. Ott van. Na nézzük, a születésnapszámot pedig megint csak egy kőkemény. Tehát aki 13-án születik, az egy kemény, dolgos ember, igaz? Nagyon anyagias számok a páros számok, mert 4-esre egyszerűsítjük. És 10-től 19-ig születtek, azok mindig az 1-essel kezdődik az egóval, tehát a tudatossággal, a tudatos énünkkel. Hát hányas házasnapod van? 7-es házas. Jó, hát az meg egy jó állás egy nő esetében, egy döntési lehetőség, hogy vagy te jelensz meg egy napszerű emberként a külvilágban, vagy pedig neked jár egy napszerű párkapcsolat. Melyiket választottad? Párkapcsolat. Nagyon helyes. Azért mondom, a bikáknál azért fontos. Meg ugye ezek a számok, a 4-es szám is, maradjunk annyi, hogy nem az optimizmusról szól, és az a sok 7-es se. Nagyon szerencsés vagy, hogy ezzel a névvel ez az energia jött ide ki. De elmondom neked, és akkor nézzük meg a születésnap számát, a teljes névszámmal kapcsoljuk össze. A teljes névszám azt mutatja, hogy hogyan tudjuk a születésnap száma által jelzett tehetségünket a külvilágban érvényesíteni. A 7-es pedig megint csak a Szaturnusz, sajnos nem egy pénzes szám. A 7-es eleve nem egy pénzes szám,
mondhatnák, hogy egy kis szívás is van benne, tudok róla mesélni. De azt mondom, hogy ilyenkor hinni kell abban, hogy a tudásod és a pozitív személyiséged által megkapod azokat az anyagi javakat, amire neked szükséged van. Tessék? Bak Saturnusza van, azt mondja. Jaj, köszönöm, hogy így visszaigazolod a horoszkópodat. Hát a Bak Saturnus az nekem megfelel a 4-ének, meg a 7-ének. Ugye ez az anyagi világ, az kemény szokott. De az a szerencséd, és van még egy jó elem ennek a képletnek, 2 a másolanzók értéke. A másolanzók értéke azt jelenti a numerológiában, hogy milyennek mutatjuk mi magunkat a külvilág felé. Te pedig egy rendes asszony vagy, mert 2-es mutatsz, az pedig maga a hold, az maga az együttműködés képessége. Csak a részletek már megint csak itt van benne a 4-es meg a 7-es szám. Tehát együttműködsz, de nagyon kritikusan. Tehát te mondod meg, hogy mi a rend, ugye? Valahogy így van. Jó? Ugye? Nem nyilatkozik. Nem nyilatkozik, tehát a behallgatás beleegyezés, maradjunk ennyiben. Na, és hát vigyázni kell ezzel a 70-es számmal egyébként, mert itt ez egy különleges szám egyébként. Ez ugye maga a Saturnus az éróval felerősítve, tehát itt a 7-eseknek nagyon kell vigyázniuk, mert ha rossz döntéseket hoznak, itt a sors hamar jelez. Tehát azonnal megkapjuk a kis pofonokat, a korlátot, meg a leállításokat. Tehát ezzel nem szabad viccelni. Viszont ha megnézzük egyébként, és nézzük meg az eredeti nevet is, mert érdemes megnézni minden esetben is. Ha a Varga Csilla nevet nézem, a Varga név az 22, maga a családi név, a Csilla pedig 20. Tehát 20 meg 22 az mennyi? Az 42-es a Varga Csilla név, az eredeti neve, de ami a nagy szerencse ebben az egészben. Hát mondjuk az, hogy ha a Varga Csilla teljes névszámát nézem, 42-es 6-os, 42-es és 6-os. És megint csak itt megjelenik az az energia, ami, hangsúlyozom, egy nő esetében nagyon jó, mert egy nőnek sajnos ugye mindig el kell dönteni, hogy vagy a párkapcsolat, vagy a karrier. Páros számok azok a párkapcsolatra hoz vezető számok, a 2, 4, 6, ezek nőies energiák egyébként. Úgyhogy az a szerencséd, a mostani nevedben azért van itt függetlenség, mert a páratlan számok független számok, tehát azért egy kicsit független is szeretnél lenni, meg a sok hetessel mindenképpen benned van a szellemi érdeklődés. Ami nagyon jó egyébként, csak kérdés, hogy a párod mit szól hozzá. Mit szól hozzá? Ő támogat mindenben. Támogatja. Mert hát nincs más választása, igaz? Maradjunk annyiba, jó? Tehát ami Csillánk, ez egy nagyon kedves, hölgyeskedv, a Csilla név is önmagában egy keresztnév is jelentéssel bír. A Csillánk nagyon aranyosak, de nem gyengék, hiszen a Csilla nevet, ha megnézzük, a magánzók értéke mennyi Csilla, 9 meg 1, az 10-es 1-es. Na most akinek mondjuk a belső énye 10-es 1-es hoz, azzal én mondjuk nem szívesen tárgyalnék, mert az valamit ő akar. Tehát minden Csilla ilyen, és a Csillának a másolongzói értéke is 1-es szintén, abból jön össze a 20-as számérték. Tehát a Csillák nem gyengék, sőt a Csilla ez egy uránuszi név, aki mindenképpen, tehát benne van a másképp gondolkodás lehetőség ebben a névben, mint a jelentésében is, meg egy különlegesség. De kedves Csilla, nagyon örülök, mert például hányas éved van, 9-es évedbe lépsz mindjárt, 54 az 9, és hozzáadjuk a 2016-os évből a 9-et, 9-es számú személyes éved van, mit kell csinálni, meg kell újítani a párkapcsolatot. Igaz? Nem, ki kell dobálni a szemetet. Ki kell dobálni a szemetet, de ezt nem a párkapcsolatra értem. Nem arra értem. Jó, rendben van. Éppen költöztünk, tehát megvan. Ha költöztetek, akkor nagyon jó a 9-es évad is, mert megváltok attól az otthontól, amire már nincs szükségetek, és ha feltételezem, hogy egy jobb körülmények közé mentek, igaz? Látod, hogy szeret téged a sors, a bikákat. Szereti, hiszen ha belegondolok, hogy a Jupiter a szűzben van, az meg Trigon a bika jeggyel, úgyhogy miről beszélünk. Úgyhogy nagyon örülök, hogy sorsásak vagyunk, és végülis így röviden talán bepillanthattunk, meg tudtam mutatni nektek, hogy egy numerológiai képlet ilyen rövid idő alatt is mennyi minden információt mutat számomra. Egyébként nagyon jó a képleted, nagyon sok energia van benne, így csak egy szám hiányzik, ami az egész képletből hiányzik, egy H betűd van, egy 8-as értékű betűd, az a Mars, az a karrier szám. Tehát itt a kicsit az önérvényesítő képességed egy kicsit alul működik. Céltudatos vagy, kemény vagy, és gondolom, hogy a párodat egy kicsit nógatod, de szerintem te jó hold is vagy, de csak egy kicsit kemény vagy, azt gondolom. Te nagyon jól tudod, hogy mit akarsz, töreszel a harmóniára, fontos a család, biztos, hogy mindent meg is teremtesz, nem tudom, milyen holdad van a horoszkópodban. Nyilas. Kettes házas nyilas. Ez nagyon jó megint csak, megmondom miért, ami ugye beszéltünk a magánzók értékéről, és ez a névválasztás neked pontosan megfelel szintén a horoszkópodban a holdadnak. A nyilas hold milyen? A nyilas hold az, amelyik nem szorong, amelyik tüzes, lelkes. Megmondom őszintén, ez egy nagyon szerencsés névváltozás, mert az eredeti nevedben sincs baj, mert keményen törekszel a harmóniára és az anyagi biztonságra, és te biztos, hogy az otthonteremtésben is nagyon otthon vagy. Nálad rend van, abban biztos vagyok. De ez a név, hogy Tótné Varga Csilla, ez az 5-ös szám azt jelenti, ez a Jupiter, ez a hit. Azt jelenti, hogy akkor, ha az illetőnek 5-ös a belső énje, akkor az nem szorong, nem aggódik, pedig a személyiséged alapjaiban bőven van itt egy csomó energia, ami az aggódás hozza meg az összefogottságot, a Saturnust, meg a kritikusságot, a sok 4-es szám.
Ezek a részletek itt, de ezek is nagyon sok mindent elárulnak, sok információt, de erre most nincs lehetőség, hogy ezekbe belemenjünk. Az a nagy szerencséd, itt egy dolgot kell eldönteni, hogy azért a Jupiter mégiscsak a szabadság és a függetlenség szimbóluma. Tehát ez is benne van a te személyiségedben. De én azt hiszem, hogy te vagy olyan aranyos bikalány, hogy te mindig tudod, hogy hol vannak azok a határok, és mindig el tudod dönteni, hogy első a párkapcsolat, meg a családban, a harmónia, és utána pedig, ha jó fej a párod, mert ügyes asszony vagy, ha rá tudtad venni, hogy az legyen, amit te akarsz, hogy utána kiélheted a saját szellemi igényeidet is, mert ezek magas szellemi számok. Azt mondja Csilla, hogy ez így van. Hát akkor legyen ez a végszó, és köszönöm szépen, hogy megmutathattuk így a numerológiai. Köszönöm szépen. Kedves barátaim, pedig köszönöm a megtisztelő meghívást és a lehetőséget, hogy itt lehettem a szokásos asztrológiai találkozón. Legközelebb is csak a legjobbakat kívánom. Szeptemberben pedig indulnak a tanfolyamok, itt a Sóterban is szokás szerint, és online tanfolyam is van már, amelyet a világ bármelyik pontjáról lehet követni, élőben, interaktívan. Úgyhogy még egyszer köszönöm a figyelmeteket, a viszontlátásra.